Karcagon a Téglás 2-es kertben van a Városgondnokság által működtetett Startmunka programmal beindított konyhakert. Hogyan tetszett? Mintaszerű ez a kert itt a Városgondnokság kezelésében. Molnár Pál igazgatóra jártuk körbe. Béres Attila 15-ös startmunkással műveli ezt a kertet, ahol a legkülönbözőbb vetemények, zöldségek, gyümölcsök vannak, és nagyon jó termésre lehet számítani. Itt van uborka, babfélék vannak, krumpli, és cékla, tök, tehát szinte minden, ami egyébként egy háztartásnál előfordul, egy konyhakertben előfordul. A startmunkának az a célja, hogy az emberek alkotó munkát végezzenek, értékteremtő munkát, és ez nyilván nagyon fontos a közteleti munkálatok, a határba vezető utaknak a rendbetétele, ott lényegesen többen dolgoznak, mint egy 120-an, de a kertészet azért fontos, mert ez bekerül az étkeztetésbe, a szociális otthoni konyhára termelnek az itt dolgozók. Emellett nagyon eredményes Karcagon a csemetekerti program, és ahol szintén mintaszerű munka zajlik.